Ott értem, hogy miről szól, amit kínáltok, de fogalmam sincs, hogy elmenjek vagy nem, mert én nem szoktam ilyen előre tervezni. Majd kitalálom jövő héten esetleg. Oké, jó ez így neked? Nekem teljesen jó. Az időpont, amikor a rendezvényünk van, az november 11-e, a regisztrációs határidő az november 7-e évfél. Tehát addig lehet gondolkodni, illetve tologatni a döntést. De javaslok valamit. Én időgazdálkodással foglalkozom jellemzően. Én azt gondolom, hogy ha valaki a következő hetét előtte való héten nem látja pontosan, hogy milyen menetrend szerint fognak zajlani az események, az időgazdálkodási zavarba fog kerülni, és azt nem nevezném profi időgazdálkodásnak. Én azt javaslom, hogy a jövő héten mindenki gondolja át, hogy mit tervez a 7-ével kezdődő hétre, egészen 11-ig péntekig bezáróan. Készítse elő a következő hetét, tervezzen, gondolja át, hogy mit tehet, és tegye fel magának a kérdést, hogy mi az, ami még gátolja abban, mi akadályozza abban, hogy a döntést meghozza. Hogyha tisztázott minden kérdést, akkor pedig hozza meg a döntést, akár igent, akár nemet, és cselekedjen, regisztráljon be. A kitűnőkligál.hu weboldalon be tud regisztrálni, és néhány kattintással biztosan tudja a hét rendezvényen. De bevallom, a legnagyobb bajom, hogy így egyedül nem biztos, hogy el akarok menni. Hát ez a legkisebb probléma, nyugodtan hívhatja azokat a társakat, akikre úgy gondolja, hogy megérdemlik azt, hogy végre valaki megmondja nekik, hogy igenis ők kitűnők, és hogyha úgy érzik, hogy fejleszteni szeretnék ezt a kitűnőségüket, akkor ennél jobb helyet nem tudok. Tehát mindenkire gondolhat bárki, aki saját magáról úgy érzi, hogy ő már döntött, hogy ki az, akit még úgy érez, hogy megérdemelne egy képzés, megérdemelne egy olyan fejlesztési programot, ami egyedülálló, Magyarországon még ilyen nem volt, és ha vannak ilyen társak, akkor együtt már szerintem még inkább érdemes lesz ez a program.